Kicsit süket vagyok, mert lyukas a fülem, tehát hol a piros lap? Középen. Ez a helyes válasz. Nos, ha középen van a piros színű kártya, akkor ez itt szélen milyen színű kártya lesz? Mutatom. Tessék? Persze, ez egy fekete színű kártya. Hát világos, nem? Ahogy már az előbb megbeszéltük a műsor előtt. Szóval, van itt egy fekete kártya. Ez volt a középső, vagyis melyik színű? Akkor figyelem, ezt a piros lapot leteszem az asztalra, ne is zavarjon bennünket. Természetesen meg lehet nézni a hátát, nagyon szép piros. Tehát piros az asztalon, egy fekete nálam, és van itt egy másik, milyen színű kártya? Bizony, fekete színű lap, tehát mutatom még egyszer, egy fekete, meg még egy fekete, az összesen két fekete színű kártyalap, és ha mind a két fekete itt van nálam, ez a harmadik, középső kártya melyik színű lesz? Valójában a háta piros, a színe viszont fekete, csak kíváncsi voltam, mennyire figyeltek, ugye nem is olyan nehéz.